Sziasztok! AI printos Emma vagyok. Most az AppAR és a WebAR felhasználási területeiről mutatnék néhány érdekességet, kiegészítve a Virtual Reality felhasználásának előnyeivel. Ezeket a lehetőségeket az immerzív marketing keretein belül, és a mesterséges intelligencia nyelvén fogom elmondani nektek, gyakorlati példákkal illusztrálva. Konkrétan, egy múzeumi tárgy bemutatási lehetőségeit részletezve. Kiindulásunk, egy valós létező szobor. Egy balinéz istenséget ábrázoló, tékfából gyönyörűen kifaragott remek mű, amelynek az AR technológiával szeretnénk a részletes technikai paramétereit és történelmi hátterét bemutatni és szövegesen elmondatni, a mesterséges intelligencia segítségével. És még extra módon, választható nyelvkiválasztási lehetőséget is kínálva, amelyet artikulált szájmozgással és mimikával egy avatar mond el, mint a most látható videó esetében is. Extraként pedig még egy rövidített, leírt, szöveges összefoglaló is megjelenik az alkalmazáson belül. Most bemutatok és elmondok néhány WebAR tippet és trükköt, célirányosan sales és marketing támogatásra, konkrét példaként a múzeumi látogatók AR technológiával való informálására, illetve aktivitásukat kihasználóan, a kiállítási tárgyhoz tartozó háttéranyagok bemutatására, amelyet a látogatók a saját telefonukon keresztül tekintenek meg, és közben a múzeum valós, pontos és részletes adatokhoz juthat, az AR tartalom mobil böngészőn történő lejátszása után, úgy, hogy a látogató a WebAR technológia alkalmazása esetén nincs rákényszerítve egy telefonjára letöltendő app használatára. A 4 legfontosabb lépés, amely elengedhetetlen egy minőségi WebAR immerzív marketing tartalom létrehozáshoz. Mutatom a folyamatot lépésenként. Első lépés, a meglévő valóságos tárgy 3D szkennelése. Ez jellemzően a szkenner egy olyan kiegészítőjével történik, amelyet kézbe véve, a szobrot körbe tudjuk járni, és minden oldalról, egyenletesen be tudjuk szkennelni, egy nyers alapfájba. Második lépés, a nyers beszkennelt fájl apró részleteit, körvonalait, árnyékos részeit, finom bemélyedéseit javítani kell, mert a legjobb 3D szkenner sem végez tökéletes munkát. Utána következik a kifejezetten nagy hozzáértést igénylő munka, a szobor textúrázása, hogy tökéletes hasonmást tudjunk készíteni. Harmadik lépés, a javított és az eredeti szobornak megfelelő textúrázat elkészítése után, az állományt az AR technológia igényeihez kell előkészíteni, hogy a mobiltelefonok megfelelően tudják kezelni mind méretben, mind látványban. Negyedik lépés, minden kiegészítő, képi és szöveges tartalom elkészítése, akár 3D, akár grafikai, akár képi tartalom formájában. Ez alatt az AR tartalomban megjelenő interaktivitásokat is értjük, amelyek közvetlen interakciót jelentenek a használók számára, és amelyet a következő oldalon fejtünk ki bővebben. A WebAR nagyon sok, jól használható tulajdonsága közül felsorolnék néhány érdekesebbet. Grafika vagy írott szöveg 3D vagy 2D látványelemként való megjelenítése. Céglogok, arculati elemek, színek, animációk, hangok, zajok. Akár több AR elemhez más és más tulajdonság hozzárendelése. A mesterséges intelligencia alkalmazhatósága a szöveges és nyelvi mutációs tartalmak kimondásához. Elérhetőségek megjelenítése az AR tartalmon belül, bármely elem megérintésével. Rátapintás után, telefonszám megmutatása, azonnali hívási lehetőséggel. Rátapintás után, azonnali e-mail cím megjelenítése és az e-mail program elindítása, már előre megírt fejléccel és kezdőtartalommal. Rátapintás után, bármilyen social media alkalmazás, LinkedIn, Facebook, Twitter, TikTok stb. Elérhetősége, elindítása, az előre megtervezett tartalmi elemekkel. Amennyiben a WebAR kampányanyagok mellett további és rendszeres kapcsolattartás a cél, akkor érdemes megfontolni egy natív AR applikáció fejlesztését, amely alkalmas folyamatos kapcsolattartásra és rendszeres információ és marketing kommunikációra.
Illetve nagyon hatásos lehet még a virtual reality technológia alkalmazása is, amikor a látogatót cselekvő résztvevőként szeretnénk bevonni az adott múzeumi tárgy múltjának vagy történelmének megértésébe. Keresd bennünket és közösen kitaláljuk, melyik megoldás lenne az elképzeléseidnek megfelelő. Az ügyféligénynek megfelelően egy olyan WebAR fejlesztést készítettünk, amely bárhonnan és bármikor könnyen elérhetővé teszi a múzeumi tudástárat. A cél az információ átadás és a múzeumi környezet univerzális elérhetőségének megvalósítása volt. Az alkalmazás segítségével bármely mobileszközön elérhetővé válik a kiterjesztett valóságtartalom. A linkre kattintva a felhasználó előtt megjelenik egy balinész szobor, alatta Indonézia térképe 3D-ben, mellette egy földgömb, amely mutatja az ország elhelyezkedését, illetve egy ismertető tábla a háttérben, valamint aláfestésként balinész zene szól. A szobor nagyítható és kicsinyíthető, az ismertető tábla pedig megfordítható, amelyen egy aktív linket is elhelyeztünk a további bővebb információkért. Múzeumi környezetben nem szabad megfeledkezni olyan bemutatandó tárgyakról, vagy tárgyakhoz köthető eseményekről sem, amelyeket vagy részletesebben és aprólékosabban kellene megszemlélni, vagy akár némi történeti hátteret is be kellene mutatni hozzá, amely érthetőbbé, élvezhetőbbé, hangsúlyosabbá tenné az adott tárgy jelentőségét. Itt jön képbe az immerzív marketing másik fő technológiai újdonsága, a virtual reality, a VR tartalomfejlesztés, amely magát a tárgyat hozza testközelbe azzal, hogy virtuálisan megérinthető és körbeforgatva minden apró részletét alaposan meg lehet nézni, akár a kezünket lámpának használva és így világítva rá a részletekre. De alkalmas egy olyan magával ragadó virtuális világot is teremteni, amely egy olyan VR szemüveggel, mint a Meta Quest 2 vagy a Quest 3 akár egy teljes történelmi hátteret is fel tud vázolni, és a néző teljesen az események középpontjában érezheti magát. Keresd bennünket és elmondjuk, bemutatjuk a további részleteket is. A Printos Advertising egy immerzív és generatív AI technológiákkal foglalkozó vállalat, amely a tervezéstől, a technológiai ötletektől, a gyakorlati fejlesztésig és a kivitelezésig képes a teljes körű projektek megvalósítására. Ha ötletekről és a jövőbeni terveidről szeretnél beszélni, vagy tanácsot kérni, netán a megvalósítás fázisába érkeztél, vedd fel velünk a kapcsolatot és közösen biztosan meg tudjuk valósítani, mert filozófiánk szerint a jövő olyan lesz, mint amilyennek feltaláljuk.